Ki az ott? Elnézést. Iszonyúan megfáztam. Mit akarsz? Túl korán változtam át. Alig vártam, hogy itt legyek. Mindig úgy izgulok az én utazások előtt. Egy hülye vagyok, igaz? Te nem létezel. Bárcsak úgy volna. Fogalmat sincs róla, hogy milyen ez. Vízben, az égbolt fölött -150 fok. Minimum. Mintha baltát nyalogatnál a tél kellős közepén. A gonosz dolog. Nem mondhatom, hogy Isten hozott. Soha nem is mondják. Fel nem foghatom. Bőrömből kibújok, átváltozom, hogy az embereknek kedves legyek. Úgy szeretek itt lenni. Minden olyan geometrikus. Nálunk minden afféle határozatlan egyenlet. Soha nincs végeredmény. Nem figyelek. Miért van nekem ilyen rossz sajtó? Én csak csatlakozni akarok hozzátok, hát ez minden. Imádok tracsolni, pletykafészek vagyok. Ez az, amit annyira szeretek az emberi természetben, hogy minden olyan triviális. Ki nem állhatom a spiritisztákat, le föl glasszálhatnék szarvakkal, patákkal és farokkal természetesen, mint a hitnek valami kézzel fogható bizonyítékra lenne szükség. Magamban beszélek. Én realista vagyok, nem materialista. Pardon. Minden ambícióm, hogy egy 110 kilós háziasszonyként reinkarnálódhassam. Ha leöntenek hideg vízzel, akkor remélhetőleg elpárologsz? Nekem tetszik, hogy most már ilyen közvetlenül tegeződünk. Nem félek tőled. Nem visznek az őrültek házába. Rúg csak belém nyugodtan, megérdemlem. Az bizonyítaná, hogy itt vagy. Mondták nekem, hogy okos vagy. Te vagy a betegségem. Így nyitok. Ha majd jobban leszek, Akkor önmagad leszel megint, de addig képtelen vagy kihúzni velem. miért vagy itt? Tagadjam. Ez nem valami bájos meló, mert én alapvetően jó szívű vagyok, de mégis szükségszerű, és te ezt méltányolni fogod. Képzeld csak el, milyen lenne tagadás nélkül? Semmi se történhet. Se kétség, se figyelmeztetés, se meglepetés, se ellenzék. A hozsannának a kétség tűzpróbáján kell megedződnie már. Legalábbis nekünk ezt mondták. Máskülönben az élet egy soha véget nem érő templomi szertartás lenne jámból, de unalmas. De nem mintha bánnám, utálom ezt a munkát. Az emberek olyan komolyan vesznek. Ha egy 110 kilós háziasszony lehetnék, akkor talán értenék a dolog humoros oldalát. De persze akkor nem szenvednének, és hát szenvedniük kell. Máskülönben honnan ismernék az örömöt? Én vagyok az X. Az ismeretlen az egyenletben. Nincs kezdetem, és nincs vége. Nincs nevem, és nincs címem. Földobhatnál, kezdek morbid lenni. Láttad Istent? Nem is tudom, és te? Ja, te én vagyok, úgyhogy nem láthattad. De én ismertem valakit, aki látta. Ki az? Olyan volt, mint te. Tagadott mindent.
hitet, túlvilági léte, lelkiismeretet, az összes szemfényvesztést, képzeletet, hogy milyen dühötten fogadta az elétáruló örökké valóságot, amikor meghalt. Ez elveim ellenvaló, mondta, amiért is arra ítéltetett, hogy végigjárja azt a hosszú, sötét utat, azt az 1000 milliárd kilométert. Tudtad, hogy mi is áttértünk a méterrendszerre? 1000 milliárd kilométer. 1 centivel se kevesebb, aminek utána majd kinyílik a mennynek kapuja, és a bűnei megbocsátatnak, meg csak ott át, és azt hiszek, hogy nem lépett be. Lefeküdt az út kellős közepére, és ott feküdt egy ezredéig. Aztán fölállt, megint elindult, hogy 1 billió év múlva elérte a kaput, és bement. De alig volt bent 2 másodpercet. Már is felkiáltott, ezért én akár 1000 milliárdszor 1000 milliárd kilométert is megtettem volna, és olyan lelkesen hozsannázott, hogy egy csomó szent eleinte még kezet se akart fogni vele. Ezt én írtam 17 éves koromban. Persze, hogy te. Ami azt bizonyítja, hogy nem létezel. Ja, édesem, hát persze. Csak álom vagy. És te nem hiszel benne. Egy kicsit sem. Ja, egy iciri-picirit sem. Bármennyire is szeretnék, nem tudok. Bármennyire is szeretnék. De nem vagy itt! Most megfogtalak. Ez egy trükk volt, tudod? Ameddig ingadoztál, hit és hitetlenség között egy tortúra volt mindkettőnknek. Nem látod, kapaszkodott. De most, hogy már teljesen üres vagy, és minden kétségtől mentes, el tudod benned vetni kis macskát. A hitnek egy picinke van jár, amelyből hatalmas tölgyfa nő. Ez alatt elüldögélhetsz, és a 7. mennyországnak őrizheted a lelked. Nem azért jöttél, hogy jót tegyél. Hadd magyarázom meg. Én tagadom. Én vagyok a mínusz jel. És azzal, hogy tagadom a tagadást, a végeredmény, hogy plusszá változik. Vagyis jót teszek. És ez olyan ritka, hogy lehetőségem nyílik erre, és főleg a nagy inkvizítor és a geológiai kataklizma szerzője. Itt a fejed. Én vagyok a fejfájás. Menj a pokolba! Ott vagyok. Bent a fejedben. Közvetlenül a szemeid mögött. Világított velük, mint lámpásokkal az 1000 milliárd kilométeres úton. Mit is mondtál a geológiai kataklizmában? Azt mondtam, hogy semmit sem kell elpusztítani, csupán Isten eszméjét. És akkor minden ember testvér részen. És hogyan? Úgy, ahogyan most, csak nem nyomasztja majd őket a tudat, hogy a túlvilágon el kell számolni. És akkor mi lesz? Akkor az emberből Isten ember lesz, ahelyett, hogy szolgaember lenne, és ez lesz az új korszak hajnala. Mikor jön el ez a hajnal? Ha az embernek elég bátorsága lesz, hogy Istent lerúgja a nyakából. De mi, hogyha nagyon sokáig tart? De eljön! De hát az ember lázadó és sötét, nem meri meghozni ezeket a döntéseket, Akkor nem meg mondtad. tanítani kell. Ó, és kik fogják tanítani? Olyan emberek, akiknek van elég bátorságuk, és akikben van képzelőerő. És kényszerítik őket? Nem! Tanítják, meg fogják érteni. De hát az emberek azt Hát, meg kényszerítik őket. mi van, ha 1000 évig is eltart? És mi van, ha ártatlanok milliói halnak meg az újkor hajnaláig? És mi van, ha sosem hajnalodik? És mi van, ha tévedtek? Iván, gyorsan! Akkor tévedtünk és átkozottak vagyunk. Iván! Mi van, mit akarsz? Szmergyakov 1 órával ezelőtt felakasztotta magát.